Nem. Nem fogod lehűlni most. Azt vedd föl, bazzeg, mert így nem lehet dolgozni önteni kesztyű nélkül. Fújtass! Fújtass, mert visszahűl! Szakszerűség. Visszahűl. Nyomjad! Kurva gyorsan visszahűl. Már meg is bőrösödött a teteje ennyi idő alatt. A körét le kell szedni. Nem iszom meg. Vigyáztam onnan akkor. Régen forralták a tejet, azt... Melyik oldalról öntesz? Rákó, lemaradtál! Ezen túl gyors vagy. Muszáj. De vedd el azt onnan. Ezt minek tartod ott, hogy benne lessen? Mert a salak nem menjen az bele. kevés maradt oda, Vili. Ó, Nem baj. Jó. Nem biztos. Hát uraim. gyönyörű volt, köszönjük. Ennyi volt. Meg tudod mi van, ezeket föl kell melegíteni. Ott az a legszebb darab. Azt a kurva, de jól néz. Hát majd még akkor, ha szét lesz szedve. Ez ilyen bőrös. Kiderül. Nézzük, ott van. Hát igen. Rakd bele. Várjál. Oda rakd bele. Jó, hát majd. Majd összeszedjük, nem megy fel.